Jó egyébként a póló erre az úton? Útra kész vagyok? Ilyen nincs. Stimmel? Milyen volt? Nagyon ügyesek vagytok, ügyesek vagytok. Hát ez az, amit nem tudod mondani. Stimmel? Azt a mindenit. Ez hogy? Ez volt a szó. Hogy? Ez hogy? Az volt. Az hogy volt? Ezzel tudod elmélet, milyen fantasztikus szeretet. Ebből Ez nem igaz. minden eltűnt, és nincs vége, minden a fehér, de itt középen Ezt csinálja. egy Hát ez nem igaz. Hát ezért jó volt megállni. Ez nagyon ügyes. Nem tudom, hogy csináltad, de ezt gratulálok, zseniális. Ez nagyon jó. Nagyon jó. Köszönjük szépen ezt az élményt, köszönjük szépen. Bravo. nagyon szépen köszönöm. Hát tényleg nagyon jó volt, köszönjük. Sok sikert az elkövetkező.